okos vagy, Dominó, okos. Okos vagy. Van még egy utolsó, nem tessék. Okos vagy. Meg egy utolsó. Ül. Ez ügyes volt. Ez ügyes volt. Dominó. Ez ügyes volt. Dominó. Gyere ide, Dominó. Ne smárolj. Ül. Hát ez már automata. Ül. Okos. Nagyon cicsi. Nagyon okos vagy. Dominó, nagyon okos vagy. Okos vagy. Okos. Okos, Dominó. Okos. De akkor ma már kész. Okos vagy, Dominó. Mai kutyaiskolának meg vagyunk. Okos vagy. Okos. Okos, Dominó. Okos, Dominó. Puha lábid. Nem is látom a kutyát, csak a lelfét. Na, megnyerted a kamerát. Igen.